A megfelelő levéltrágyák és lomtrágyák kiválasztásánál nagyon szükségszerűnek tartjuk a levélanalízis vizsgálatokat, hiszen egyrészt nagyon sok levéltrágya van ma Magyarországon. Nagyon sokan keresik a gazdálkodók kegyeit, hogy az ő termékeiket használják, és sok esetben a gazdálkodó már nem tud mi alapján dönteni és választani a rengeteg termék közül. Mi azt szoktuk mondani, hogy a legcélzottabb és a leghatékonyabb megoldás az, hogyha azt adjuk a növénynek, amit a növény maga kér és kíván egyébként. Szóval ennek tükrében a levélanalízis szolgáltatás egy olyan szolgáltatás, ami egészen pontosan megmutatja a hiányzó mikroelemeket, hiszen azt is fontos tudni azért, hogy a lomtrágyákkal leginkább a mikroelemekre tudunk hatni, annak ellenére, hogy számtalan olyan példa van, amikor egy-egy káliumhiányos területet sikerült úgymond orvosolni kálium túlsúlyos lomtrágyákkal is, de azért a mikroelemek felvétele igazából a hatékony az ilyen kijuttatások alkalmával, és hogy ezeket pontosan milyen összetétellel rendelje meg, milyen receptúra alapján rendelje meg a termelő, hát ehhez is hozzásegít nagyban a levélanalízis szolgáltatás a Via Naturalis keretein belül.